Szép szaktos oldalas csontot felrakja a szőnyeg, hát nincs is szőnyeg, csak a falon. Videózom őket, ahogy... Szegény idénkkel. Téged mondhatnak, fiam. Farkadok. Na, idénken megoldottam, Matyikám. Legalább egy csini zacskó lenne nálunk, ha és tudsz ugrani. Táska, és csak itt egy egész, nézd ide. Itt mozog. Itt szőr magunkat. Gyere már ide kicsit. Gyere ide picit. Gyere ide. Akkor az itt van nyomás, dolgozás, hova? Nincs idő, sok dolgot van. Nem ér rá. Nem ér rá. Tisztán elnyomtattam csak a veleget. Hát figyelj, még megéred, hogy piros tojást kap neked. Jaj, nem mondom, mert Károly azzal kezdte egy pár hete volt, és képzeld, a bejegyzalom egy cinke. Jó, és arra mentem haza, hogy mindenütt toll és egy halott cinke. 3 kutya